mit tettél ma a céljaidért és az álmaidért és a vágyaidért. Most itt vagyunk, hogy vasárnap reggel 7:30, és én már itt vagyok a lakásban, csinálom, mert a vágyott állapot az, hogy minél előbb egy nyugvópontra kerüljön az életem. Neked mi a vágyott állapotod? Neked mi a célod? Mit tettél ma érte? Hiába van hétfő, hiába van szombat vagy vasárnap, a teremtéseink nem állnak meg pénteki naptól kezdődően, hogy most hétvége van. A teremtés mindig ott van, szombaton is és vasárnap is az életünkben. Mit tettél és mit teszel ma meg azért, hogy ezt a vágyott állapotot megteremtsd magadnak? És el tudod-e ismerni magadat azon a napon, hogy igen, ma erőmön felül ezt vagy ezt csináltam. Senki nem fogja látni azt, hogy te még este 10-kor, 11-kor valamit vakarászol, csinálsz, dolgozol. A nagy egészet fogják látni, így van. Mint ahogy nálam sem fogják látni, hogy már hajnali 6-kor fölkeltem vasárnap, vagy fél 6-kor, és már jöttem át, hogy tovább dolgoznak azon, hogy minél előbb elérjem a vágyott állapotomat. És a munkámban is, amikor erőmön felül vasárnap is, szombaton is még tárgyalok, akkor vagy dolgozom, vagy konzultálok, ezeket senki nem látja, csak azt látják, hogy valaki ott nagyon mosolyog, meg jaj, de jó, meg jaj, de szép, de az, hogy mi van mögötte, hogy mennyi edzés, mennyi minden, mennyi lelki edzés, azt nem látják, csak a nagy egészet látja mindenki, és erre irigy mindenki. De mindenki számára elérhető mindez. El tudod-e ismerni magadat a mai napon azért, hogy azért a nagy egész célért tettél. És ha éppen pihensz, hogy elérd azt a nagy egész célt, az is nagyon rendben van, sőt, hiszen pihenés nélkül nem tudjuk a poharat teli tartani, hogy tele legyen a tankunk. Ez is egy érdemes, és igenis érdemes vagy rá cél, hogy a nagy harcokban, a nagy küzdelmekben megállj, pihenj és töltekezz, hogy mindig tele legyen az a bizonyos tank, hogy soha ne fogyjon ki, hogy ne jöjjön egy betegség, hogy ne jöjjön egy valamilyen probléma az életedben, hogy mindig tudj áramlásban és flowban lenni, szükséges a céljaink eléréséhez a pihenés is. Remélem, hogy te is írod a céljaidat, remélem, hogy te is írod azt, hogy ma mit tettél a célod érdekében, és elismered magad érte, és írod a sikerlistát is minden nap, és egyre közelebb érsz hozzá. Ha pedig elakadtál, akkor Kerekes Viktória vagyok, Intuitive Life Coach, aki abban segít neked, hogy megnézzük, hogy hol tartasz most, a múltnak esetleg van-e hatása a jövőd vagy a most állapotára, és a jövőben, amit el szeretnél érni, milyen akciótervvel tudod elérni a leggyorsabban és integritásba hozni az életedbe. Sziasztok! Szép napot, és tettekre fel, és ne feledd, a pihenés is egy tett, azért, hogy tele legyen a tankod a célod eléréséig, és vidáman, boldogan, flowban, áramlósan, nagyon magas rezgésben vidd végig a folyamatodat.